Nem félek attól az embertől, aki 10 000 rugást kipróbált egyszer, de félem azt az embert, aki egyetlen rugást gyakorolt 10 000-szer. Mondta ezt Bruce Lee a tanításaiban, utalva ezzel arra, hogy bizonyos készségeknek az elsajátítása mekkora mennyiséget igényel, mekkora ismétlés számot. És a mai napig tekintenek a teniszre, mint sportra, egy olyan sportra, amiben ez az egyetlen dolog, ami számít, hogy magas ismétlés számban gyakoroljunk ütéseket. Ennek az egyik legjobb példája Andre Agassi és az apukája, aki az Open című könyvében leírta, hogyha úgy gondolkodott az apja, hogyha André napi 2500-300-at leüt, akkor egy év alatt 1 milliót fog, és 10 év alatt ez 10 millió ütés, nincs az az Isten, hogy belőle ne legyen világelső. És hát belőle világelső is lett, de vajon ennyire egyszerű-e, ennyi elég is-e ahhoz, hogy valaki fejlődjön, és hogyha nem fejlődik, akkor miért nem fejlődik? Sziasztok, Sári Botond vagyok, 25 éve teniszezem, egy 10 év versenyzés van mögöttem, és 12 év edzői tapasztalat, és 3 éve mélyedtem el igazán a tenisz analízisben, egy amerikai túrám során, ahol olyan nevekkel tudtam edzőként is, és analitikusként is dolgozni, mint Brandon Nakashima vagy Jensen Brooksby, akikről most elég aktuális a téma, hiszen Houstonban éppen elődöntőt játszottak, és Brooksby holnap döntőt is fog játszani. Mire ezt hallgatjátok, addigra már meg is lesz a győztes. Ezeket a tapasztalatok és konklúziók után arra jutottam, hogy a teniszben, a fejlődésben a mennyiség mellett a másik legfőbb tényező az, hogy mennyire tudunk olyan dolgokat gyakorolni a pályán, amik majd később lefordíthatók lesznek a meccsjátékba. Hogy hogyan tudunk olyan szituációkat gyakorolni, amik tényleg előfordulnak, és ne csak olyan dolgokat gyakoroljunk, amik jól néznek ki, amiket jó ütni, de mégsem tudjuk azt kamatoztatni. Így nőttem fel én is, hogy gyakoroltam folyamatosan a tenyerest, meg a fonákot, ütöttem keresztbe, ütöttem egyenesbe, de igazából nem volt mögötte az a tudatosság, hogy bizonyos bejövő labdákra más és más választ adjak, hanem csak megpróbáltam végigcsinálni ugyanazt a mozdulatot újra, és újra, és újra, és következő nap is újra. Néha egyik nap nagyon jól ment, másik nap nagyon rosszul. Egyik ellenfél ellen azt éreztem, hogy bárkit meg tudnék verni, aztán a másik nap jött egy nála sokkal gyengébbnek tűnő játékos, és azt éreztem, hogy nem tudom kétszer visszaütni a labdát. És hogyan lehet az, hogy akkor, amikor edzésen játszom, és gyakorlom a tenyeres keresztet, akkor simán föl tudom venni a versenyt olyanokkal, akik nálam idősebbek, erősebbek, gyorsabbak, és sokkal magasabb szinten teniszeznek, mégis amikor meccset játszunk, akkor nagyon-nagyon elvernek. Erre a kérdésre keresem a választ, és keresem azóta is, és a szituációs specifikus edzésben találtam meg erre a választ, hiszen annyiféle különböző labda jöhet a pályán, jöhet magas, alacsony, gyors, lassú, lehet nyesett, pörgetett, rövid vagy hosszú, jöhet jobbra, balra, vagy a testemre, és ezekre mind máshogy kell mozogni, máshogy kell ütni, más taktikai döntést kell hozni, és ezt a taktikai döntést más technikai kivitelezéssel kell párosítani. De mondhatnád, hogy ugyan már én csak egy amatőr játékos vagyok, mit számít ez? És pont erre a kérdésre készültem, úgyhogy szeretnék megmutatni néhány példát, hogy mennyire hasonlít a profik megoldása azokhoz az amatőrökhöz, akik jó megoldást választanak jó szituációkban. Nézzük meg Dominic Thiemet, ahogy Nadal ellen a Roland Garroson hátraszorul, és hátraesésből próbálja ezt a neutrális szituációból nem kiesni, szeretné megtartani a pozícióját, de nem tudott annyira mögé menni, hogy beleálljon a labdába, ezért egy picit hátrafelé esés közben kellett megütnie. Így megnézve ezt az amatőr játékost, aki ugyanúgy hátrafelé szorít az első labda, ugyanúgy szeretné föntartani ezt a neutrális pozícióját, pontosan ugyanabban a szituációban találja magát, a saját szintjén, mint Dominic Thiem az övén. Látszik, hogy bal lábról hátrafelé esve, hátramozgás közben ugyanazt a mozdulatot használja, hiszen a célja is ugyanaz. Ugyanabban a szituációban ugyanaz a technikai megoldás. Most összehasonlítva Djokovic két különböző tenyeresét, nézzük meg az elsőt, amikor hátramozgásból fog játszani az alapvonal mögött, picit hátra is esik, és fölfelé egy viszonylag magas pörgetést választ.
majd amikor itt egy másik fajta magas labdát kap az alapvonalon belül, akkor egy teljesen másféle ütést választ, egy gyorsabb, telilaposabb, laposabb labdát fog ütni, amit látszik, hogy teljesen beleugrik a labdába, és előrefelé megy az ütéssel. Nem úgy, mint az előzőnél, ahol hátrafele esett. Hogyha ezt összevetjük ezzel az amatőr játékosnak a tenyereseivel, hátrafele mozgásból alapvonal mögül magas pörgetés, majd egy rövidebb, magasabb labdánál, amiből agresszívabb tud lenni, beleáll, beleugrik a labdába, és egy laposabb, telilaposabb ütést választ, akkor azt látjuk, hogy igazából a saját szintjükön itt is ugyanazokat a megoldásokat választották. És ezt az Alcaraz futtából ütött tenyeresét már csak félve merem megmutatni, mert azt gondolnád, hogy ilyen biztosan nincs az amatőr teniszben. El kell, hogy keserítselek, mert mindjárt mutatok rá egy példát. És ha talán nem is üt olyan minőséget, mint Alcaraz, azt látjuk, hogy ugyanúgy futtából, ugyanazt a 3 nagy lépést választva, ugyanúgy a labdába beleugorva és utána csúszfőti meg, hiszen a szituáció adott, így a megoldás is adott. Látjuk, hogy mennyiféle különböző helyzet van a pályán, és erre mennyire különböző reakciókat adnak a világ legjobbjai, és még az amatőr játékosok is. És itt jön képbe az analízis, és az a módszertan, ami szerint mi kategorizáljuk ezeket a szituációkat, játékhelyzet, taktikai megfontolás, bejövő labda, ütésfajta, és a pályán elfoglalt pozíció szerint, így ezeket tényleg meg tudjuk különböztetni, meg tudjuk nevezni, és utána, amikor az elemzés elkészült, vissza is tudjuk keresni, és amikor már adatokat látunk arról, hogy a játékosunk hogyan teljesített bizonyos helyzetekben, például az ilyen futtából tenyeresekből, például a hátramozgásból ütött fonákból, például a magas tenyeresekből az alapvonalon belül, vagy esetleg a hátrafelé mozgásból ütött felpörgetett tenyeresekből, akkor utána azt vissza tudjuk nézni, és egyesével meg tudjuk látni, hogy vajon abban miért teljesít jól, és miért teljesít nem jól, és hogyha valamiért nem jól teljesít, akkor már nagyon egyértelmű, hogy azzal a problémával foglalkozunk, amit tényleg okozza, hogy ott valamilyen probléma van. De mi is ez a rendszer, és hogyan épül fel egy elemzés a gyakorlatban? A kategóriák, ami szerint bontjuk a játékot, 3 fő kategória van: adogatás, fogadás és labdamenet. És a labdameneteken belül vannak különböző játékszituációk és taktikai helyzetek a bejövő labda függvényében. Nézzük meg néhány példát taktikai helyzetekre, hogy megértsük, melyik labdából hogyan érdemes ütni, és melyik labdánál milyen felfogással érdemes megérkezni. Kezdjük a befejező helyzetekkel, ahol olyan labdával találkozik a játékos, amivel teljesen egyértelműen be kell fejeznie a labdamenetet, és a következő ütéssel elvárható tőle azt, hogy megnyerje a pontot. Nézzük meg ezen a pro szinten, hogyan néz ki egy befejező labda. Teljesen nyitva volt a pálya, ott volt benne a pálya közepén, egyértelmű, hogy be kell fejeznie. Ha megnézzük az egyre nehezebb helyzeteket, offenzív helyzetek, támadó helyzetek, az elvárható, hogy a másik játékos nehéz helyzetbe hozza, de az nem elvárható, hogy 10-ből 10-szer nyerőt üssön, és itt nagyon okosan jól is választotta meg Fábián ezt a tenyeresét, hiszen csak nehéz helyzetbe hozta Tiafoe-t, még véletlenül sem akarta elrontani azt a labdát. Hogyha haladunk tovább ezen a nehézségi skálán, a következő ütés fajta, vagy a következő taktikai szituáció, az az építkező helyzet. Ezek még mindig picivel könnyebb labdák, mint az átlagos, semleges labdák, amit akkor kap az ember, amikor így alapvonalra játszik. Itt van egy pici plusz ideje, el tud kezdeni építkezni, innen is jön a neve, de ezekből sem kell még óriási nyerőkre gondolni. Ez egy tökéletes példa tőle, majd a következő ütésben lesz csak egy nagyon pici szusszanási ideje, hogy várja, hogy felé jöjjön a labda, és egyből már meg tudja húzni, tud plusz nyomást tenni az ellenfelére, és egyből sikerült is hibára kényszerítenie. A
következő taktikai szituáció, az az arany középút, azok a helyzetek, amikor jön felém a labda, van időm beleállni, de nincs időm egy ilyen plusz ritmust várni, nincs időm úgy igazából nekilendülni ennek az ütésnek, de végre tudom hajtani az ütést, és végre tudom hajtani az alapmozdulataimat, meg tudom csinálni a nyitást, meg tudom csinálni a befejezést, de mégsem várhatom el magamtól, hogy nagy százalékban nyerő ütéseket, vagy kikényszerítő ütéseket üssek belőle. Neutrális helyzet, szeretném föntartani belőle a labdamenetet, és semmiképp sem szeretnék hátrányba kerülni. Ez egy gyönyörű rallilabda példa, van ideje megcsinálni a mozdulatot, visszapörgeti, és hagyja, hogy az ellenfele elrontsa, hiszen van annyira jó minőségű az ütés, hogy ő sem tud beleállni. Kontrának hívjuk azokat a helyzeteket, amik már nehezebbek, mint a rallilabdák, vagy picit gyorsabbak, vagy mélyebbek, magasabbra pattannak, hátraszorítanak még jobban, kiszorítanak oldalra, de még van helyem, időm megcsinálni nagyjából az ütést, még végre tudok hajtani egy rendes alapütést, valószínűleg valamilyen fajta oldalra vagy hátra mozgásból, hiszen beleállni már nem valószínű, hogy bele tudok rendesen, és valószínűleg valamilyen módosított lendítéssel és kivezetéssel kell, hogy megcsináljam, hiszen az időzítésem az nem lesz már tökéletes, akkor, ha végigcsinálom az egész mozdulatot, úgyhogy valamilyen szinten adaptálódni kell majd a helyzethez. Ezek a kontraszituációk, de még mindenképp van esélyem, és reális esélyem arra, hogy egy normális ütést üssek belőle. Egy tökéletes kontra return az elején, nagyon szép kontra nyesés, és még szebb kontra egyenes a végén. Teljesen másféle kivitelezés, mint a sima rally tenyerese, oldalra mozgásból, az ütőt fölrántva. Ez is egy remek példa, hogy látszani fog majd a következő fonákjánál, hogy igazából nincs ideje végighúzni az ütést oldalra mozgásból, csak egy ilyen félmozdulattal fogja tudni gyönyörűen visszakontrázni. Ez is megint egy nagyon-nagyon másféle fonák, más kivezetés, másféle mozgás, mint akkor, amikor mögötte tud lenni a labdának, bele tudja tenni a testsúlyát, végig tudja húzni az ütőt. És persze vannak olyan helyzetek, amikor már nincs valódi esély egy rendes ütésre, ilyenkor jönnek az ilyen nyesések, földobások. Ez egy csodálatos, hosszú visszanyesés volt, de ebben a helyzetben igazából már nem lett volna reális esély arra, hogy kinyúlva megpróbáljon egy jó minőségű pörgetett vagy telelapos ütést, meg kell menteni, életben kell maradni, hát jön egy másik esély, hát ha még az ellenfél hibázik egyet. És akármennyire mulatságos, ez is egy védekező helyzet, hiszen ugyanúgy taktikailag más esélye nem lett volna, mint hogy csak így belenyúlni a labdába és valahogy visszatenni a pályára. Tulajdonképpen ezek azok a taktikai szituációk és technikai kivitelezések, amik elkülönülnek egymástól a pályától. Ennél sokkal több is lehetne, meg ennél sokkal részletesebben is lehet bontani. Azt gondolom, hogy ennyivel, hogyha ezt a 6 különböző szituációt előre, hátra, oldalra és a labdától mozgásból ismerjük és tudunk rá megoldásokat találni, akkor egy olyan játékos leszek, aki ellen tényleg nagyon-nagyon jól kell játszani, hogy meg tudjon verni az ellenfelem. Nem elég csak visszaütögetni, nem elég csak földobálni a labdát, nem elég egyet nyesni, egyet pörgetni, mert tudni fogom mindenre az adott választ. Úgyhogy jobban kell teniszezni nálam ahhoz, hogy meg lehessen engem verni, ami soha nem volt jellemző rám. Világéletemben szenvedtem attól, hogy nem kell nálam jobban teniszezni ahhoz, hogy megverj, sőt, kifejezetten rosszabb. Hogyha rosszabbul teniszeztél, akkor sokkal több esélyed volt. Azt gondolom, hogy ezeknek az információknak a birtokában mostanra a nálam rosszabbul teniszezőkkel már emiatt nincsen problémám, most már a nálam jobb teniszezőkkel szenvedek. Nagyon sokat sikerült fejlődnöm, amióta Bottival együtt dolgozom. Nagyon sok olyan játékelemet emelt ki a teniszem során, amivel eddig nem találkoztam, illetve más edzők nem hívták fel rá a figyelmemet. Mind tenyeres, mind fonák oldalon szerintem nagyon sokat tudtam előrelépni, és a szervám is nagyon sokat stabilizálódott. És akkor nézzük meg Máté elemzését, hogy ebben a keretrendszerben milyen konklúziókat is lehet kiszedni egy amatőr játékosnál.
A szerva statisztikáira, hogyha rámegyünk, akkor látjuk, hogy viszonylag sok hiba van, és hogyha rászűrök a második szervákra, akkor itt 2 meccs alatt látok 15-2-s hibát. Máté nem csak elemzést kért tőlünk, hanem egy deep dive-ra jött, ami azt jelenti, hogy utána ellátogatott, és a pályán is átgyakoroltuk ezeket a konklúziókat. Úgyhogy volt lehetőségünk a szerváján dolgozni, ami mostanra emiatt szerencsére jóval konzisztensebb és sokkal több kontrollt érez abban, hogy milyen magasra és milyen hosszan szeretné ütni a labdát. A tenyereseivel kapcsolatban azt láttuk, hogy amikor kontrahelyzetben van, akkor, és elő volt prezentálva az a szituáció, hogy neki valamit kell csinálnia, nehéz helyzetben van, akkor nem vállalta túl magát, nem lődözte el a labdákat, nem is volt túl passzív, azok úgy rendben voltak. Amikor építkező helyzetben volt, abból nem volt nagyon sok, de 3-ból 3 győztes megoldást választott, és viszont ami érdekes, hogy akkor, amikor neutrális helyzetben volt, valamint akkor, amikor offenzív helyzetben volt, tehát már ténylegesen könnyebb volt a labda, felé is kellett menni, volt ideje gondolkozni, akkor viszonylag sokat hibázott, meg akkor is viszonylag sokat hibázott, amikor annyi ideje nem volt, de ebben a neutrális helyzetben vissza kellett volna csak hosszan pörgetni a tenyereseit, és nem túlvállalni őket. Nézzünk meg belőle néhány példát. Az első return tenyerese tökéletes volt, a második pedig bőven-bőven hosszú, nem nagyon pörgött ez a labda. És ezzel mindenképp foglalkozni kell, hogy ezekben a helyzetekben, amikor hátul van, alapvonal mögött, és csak vissza szeretné pörgetni a labdát, akkor ne csak földobja, hanem ténylegesen jó minőségű ütést választva pörgesse vissza a labdákat. És az offenzív helyzetekben, támadó helyzetekben érdekes, hogy hasonlóan ütött hosszú autokat, és hasonlóan magasra ütve ütötte ezeket a hosszú autokat, de itt nem az volt a konklúzió, hogy túl magasra üti őket, vagy nem az volt a konklúzió, hogy nem pörgeti eléggé őket, hanem az, hogy túl magasra üti őket, hiszen az ütés, amit az alapvonalról magasra ütve még be lehet ütni, ugyanaz az ütés, amikor bejött már a pályára, akkor azok már elszállnak. És tök mindegy, hogy mennyire próbálta pörgetni őket, onnan már nem nagyon tudta beirányítani a pályára. Ez innen hátulról még jó, de onnan, amikor belép a pályára, ugyanaz az ütés, az már el fog szállni. Ilyenkor, amikor belép a pályára, akkor egy alacsonyabb magasságú ütést kell, hogy válasszon. És amikor eljött a deep dive-ra, akkor pontosan ezeket néztük meg, ezeken néztünk gyakorlatsorokat is, hogy hogyan lehet az ütőfej sebességgel a pörgésszámot növelni, hogyan lehet egy laza ütést kialakítani akkor, amikor neutrális vagy rally helyzetben van, és hogy akkor, amikor rövidebb, esetleg magasabb, de mindenképp rövidebb, könnyebb labdákat kap, hogyan válasszon egy alacsonyabb ütésmagasságot, azt még ugyanúgy pörgetheti, de hogy abban úgy tud csak agresszív lenni, hogyha maximum egy fél méterrel a háló fölött üti a labdát. Minden a fölött ütött labdával 2 opció van, vagy elszáll, vagy annyira vissza kell fogni a kezét, hogy utána nagyon könnyen egy visszatámadás áldozata tudott lenni. És azt látjuk, hogy azóta ezek a hosszú outjai kezdenek megszűnni mind neutrális, mind támadó helyzetben. Tehát ez egy olyan rendszer, ami szituáció specifikusan megmutatja, hogy hogyan teljesítesz adott helyzetekben, milyen döntést hozol, hova célzod a labdáidat, milyen ütésfajtát választasz, és azt milyen eredményességgel hajtod végre. Amikor ezeket az adatokat látjuk, akkor utána a videót megnézve arra is képet kapunk, hogy azt vajon technikailag jól csinálod-e, nem vagy lemaradva a labdával, jó ütésfogást választasz, jó lépéseket választasz, jó irányba haladsz az ütés közben, a visszamozgásban nem veszítesz el időt, meg úgy egyáltalán jó helyen találod el a labdát. Amikor ennyire pontosan, mint egy ilyen MR vizsgálat szerint bele tudunk látni a játékodba, akkor utána a fejlődésed már nem véletlenszerű lesz, hiszen amikor ezzel a diagnózissal és a tervvel mész fel a pályára, pontosan tudni fogod, hogy min kell dolgozni, hogyan kell dolgozni, és az alatt a néhány edzés alatt, vagy bizonyos mennyiségű edzés alatt, amit megbeszéltünk, hova kell eljutnod, meddig kell fejlődnöd. Különbözőféle
ajánlásokat is kaphatsz, nem csak edzővel megcsinálható drilleket, hanem partnerrel játszható játékokat, és olyan játékokat is, meg olyan feladatokat is, amit esetleg partner nélkül csinálhatsz, vagy olyan partnerrel, aki nem feltétlenül nyitott arra, hogy téged kiszolgáljon bizonyos feladatokkal, hanem csak ütögetitek a labdát, és el tudjuk mondani, hogy te mire figyelj. Milyen labdát vegyél észre, a labdának milyen tulajdonságát vedd észre, arra hogyan reagálj, azt az ütést, azt hogyan csináld meg, és mégis mik azok a pontok, amikre úgy figyelned kell. Ez az a rendszer, amiben kint is, Amerikában is dolgoztam, olyan említett nevekkel, mint Brandon Nakashima és Jensen Brooksby, akiknek ténylegesen, mint edző, mint segédedző tudtam segíteni a felkészülését, és mind a kettejükkel több héten keresztül tudtam dolgozni, és pont ugyanezeken a konklúziókon, ugyanezeken a progressziókon mentünk keresztül, és ugyanezeken a hirtelen gyors fejlődéseken tudtak ők is keresztül menni, annak ellenére, hogy ők már jó 10 éve napi szinten rengeteg munkaórát beletettek, és beletették azt a 10 000 órát, beletették azt a 10 millió ütést, és még ennek ellenére mindig úgy gondolták, meg biztos vagyok benne, hogy azóta is úgy gondolják, hogy tudnak hova fejlődni, és meg tudják tanulni azokat a nüanszokat a játékról, akár taktikailag, akár technikailag, amit még szeretnének hozzáadni, hogy még jobban, még egy kis előnyre tudjanak szert tenni. És hogyha az ő játékukban ilyen apró, kicsi fejlesztéseket észre tudunk venni, akkor biztos vagyok benne, hogy a ti játékotokban is észre tudjuk venni azokat a helyzeteket, amikben nem ekkora pici fejlődést, hanem ekkora, vagy még ennél sokkal nagyobb, óriási fejlődéseket fogunk tudni elérni. A saját játékomon is ugyanezt tapasztalom. Elemeztem már ki saját játékomat, és rengeteg olyan konklúzióm van, amit előtte nem gondoltam volna, hogy ebben vagyok gyenge, és más olyan következtetéseket is levontam, ami igazából csak megerősített az azt megelőző érzéseimben. Úgyhogy mindenképp ad egy önbizalmat a döntésekben, ad egy tiszta képet, és mint edzőt, mint játékost rettenetesen tud segíteni abban, hogy logikus és érzelemmentes döntést tudjon hozni abban, hogy milyen irányba vigye a fejlődést, és min változtasson, vagy esetleg min ne változtasson. Mert nagyon sokszor tapasztaljuk azt is, hogy azt gondolom, hogy valamin változtatni kéne, mert nem tetszik, mert azt gondolom, hogy nem néz ki jól, és azt feltételezném róla, hogy nem hatékony, de mégis, amikor visszanézzük az elemzést, akkor azt látjuk, hogy igazából nem okoz problémát, nem hibázik belőle sokat, nem kap belőle sok nyerőt, nem azt mutatják az adatok, mint amit az emberi megérzés sugall, hiszen az nagyon sokszor csal. Még úgy is csal, hogyha azt kívülről nézem, mint edző, pláne akkor, hogyha ezt belülről próbálom megfejteni a saját játékomban, hiszen akkor még kevésbé tudom reálisan látni a helyzetet. Bentről nagyon-nagyon nehéz fölismerni azt, hogy ismétlődő minták, amik néhány percenként fordulnak csak elő, vagy még 10 percenként egy 3 órás meccsen szép lassan eszi meg a meccset, hiszen lehet, hogy az ellenfél, aki engem kívülről néz, észreveszi azt, amit én belülről nem veszek észre, és akkor, amikor igazán fontos, akkor, amikor stressz helyzet van, amikor valami fontos labdamenet van, akkor megpróbál arra a szituációra játszani, és ezzel ki tudja használni azokat a gyengeségeimet, amiket én még észre sem vettem. Úgyhogy ebben mind-mind tud segíteni ez az analízis rendszer. Azt gondolom, hogy teljesen meg tudja reformálni azt, ahogyan nézel a saját játékodra, és ahogyan elkezded nézni a teniszt, hiszen mindennek lesz oka, mindennek lesz indoka, és hirtelen a hibákat és a nyerőket is bele tudod tenni ebbe a keretrendszerbe, és érteni fogod, hogy milyen döntést miért hozott meg az adott játékos.